Talán néztétek, és néhányan kaptatok is e-mailt, és az nem mindenkinek magyarul jelenik meg, van akinek angolul, van akinek németül, van akinek magyarul. A lényeg, hogy az e-mail, az utolsó pár napja jött egy e-mail, illetve ma is jött egy e-mail, és az a lényege, bele van írva, hogy a GGMT az nem 100%-ot, hanem igazából 120%-ot fizet ki az aranyvásárlóknak, és kérdeztem Rikót, hogy ezt akkor hogyan kell érteni, és erre ő azt válaszolta, hogy azért van erre szükség, mert nagyon sok olyan aranyvásárló van, akik nem elégednek meg a 2 és a 4%-kal, hanem még azt is nézik, hogy az arany most följebb megy, vagy lejjebb megy. Amikor lejjebb megy, akkor persze nem szólnak, amikor följebb megy az arany egy kicsit, akkor az utóbbi időben többen felmondták a szerződésüket, visszahívták a pénzüket, vagy az aranyukat, és újabb szerződést kötöttek azért, mert akkor az újabb szerződés árának, a magasabb árnak a 4%-át kapták tovább. És majd mindjárt mondja tovább Rikó, tehát ezért volt ez a kör-e-mail. Okay, und Und zusätzlich ist ja das Premium-Programm, das heißt, es gibt ja die Premium-Gebühr, die nach 3 Jahren mal 3 ausgezahlt wird. Das geht direkt von GGMTs Gewinnen weg. Also das heißt, das bezahlt GGMT von den Gewinnen von Goldcrest, die übrig sind. also diese 100%, 120% bezieht sich auf Ja, Premium-Teil, nur auf das Premium. korrekt, korrekt, ja. Igazából nem az arany, a képet, ha nézzük, majd mindjárt visszamegyek rá, akkor nem az arany jobboldali vásárlásáról, hanem a baloldali részről szól, tehát kimondottan a baloldali prémium előnyről szól, mert a prémium előnynél van az, hogy a GGMT 100%-ot fizet, de igazából 120-at fizet, ami azt jelenti, hogy az aranyvásárló nem ér semmit, tehát marad a bal oldalon a 300% prémium előny megtriplázása minden aranyvásárlónak, csupán csak az igazgató úr ezt most feketén-fehéren így leírta, hogy a GGMT a saját zsebéből úgymond 20%-ot fizet ebből, vagy rak hozzá. Okay, aber warum kam diese E-Mail dann überhaupt? Weil es hat Weil sich zwei nicht Leute, geändert, oder? nein, es hat sich nichts geändert, weil viele, oder nicht viele, es waren 2 Personen, Mhm. die haben Mist draußen rum erzählt, ja. Und so ist das in die Teams geraten. Da hat Helmut gesagt, pass auf, nein, stopp, das ist nicht so. Wir legen sogar drauf aus unseren Gewinnen, aus der eigenen Tasche. Für die Kunden. Mm. Tehát igazából semmi nem változott az égen a világon, csak kettő olyan aranyvásárló kuncsafja volt a GGMT-nek most az utóbbi időben, akik így jártak el, tehát hogy állandóan újra és újra és újra az arany áremelkedésénél így spekuláltak, és ezért akkor így lefektette most a GGMT mindenkinek írásban, hogy nem változott semmi, és amikor valaki felmondja a szerződést, akkor a jobboldali aranyvásárlási ár az akkori aranyvásárlási, az eredeti aranyvásárlási árat kapja vissza. Okay, Rico, und das heißt, wenn der Kunde für 15.000 Euro Gold gekauft hat, dann bekommt er 15.000 Euro, auch wenn es nach 2 Jahren oder 2,5 oder nach 3 Jahren gekündigt wird. Nein, dann bekommt er das Gold, wenn der Vertrag regulär ausläuft. Wenn er vorher kündigt, bekommt er das Geld. Jó, tehát egészen pontosan vegyünk egy példát, mert itt van egy kérdező, hogy az új e-mailekre kérdeznék rá én is, kérdezi a kérdező, ha valaki idő előtt megszünteti a szerződését, mondjuk egy 3 éves szerződést, ugye, akkor a prémium erőny részt is visszakapja. És erre mondja Rico, hogy nem, tehát a prémium előny miatt kapja az aranyvásárló a 4%-ot,
és ha mondjuk 2 év után megszünteti az aranyvásárló a szerződést, akkor már amúgy is pluszban van, vagy nullán van, tehát visszakapta az arany árát, és még az aranyat is megkapja a vásárló, tehát nyilvánvalóan nem kaphatja meg még a prémium előny pluszban. De amikor bármikor az aranyvásárló felmondja a szerződést idő előtt, akkor megkapja azt a pénzt, amit befizetett. Ha viszont a 3 év ténylegesen letelik a jobb oldalon, akkor 15 000 euró értékben az arany van kiszállítva automatikusan az aranyvásárló részére. Még egy kérdés érkezett. Sziasztok, mi van akkor, ha csak egy részét kéri vissza valaki? No, erre szoktam azt mondani, hogy érdemes több kisebb szerződést kötni, hogy ne kelljen egy nagy szerződést felbontani. A zweite Frage war, was ist, wenn man nur ein Teil braucht, wenn man nur ein Teil zurückbekommen möchte, nicht alles. Boah, zwischendurch oder wenn Mhm, der Vertrag mhm, ausläuft. mhm. Zwischendurch. Dann kann man eine Anfrage stellen. Ich meine, mit GGMT konnte man bis jetzt und kann man über alles reden. Ja, Azt mondja Riku, hogy GGMT rendkívül rugalmas, és bármi van, akár egyéni kívánságok, vagy netán váratlan helyzeteket meg lehet beszélni a GGMT-vel, tehát hogyha valakinek van egy nagyobb megrendelése, ami még 3 éven belül van, és netán fél kéne mondani, mert szükség van a pénzre, akkor meg lehet beszélni velük, de egyébként normálisan 3 éven belül, ha valaki felmondja a szerződést, akkor a prémium előnytől elesik. Noch eine Frage. Wenn man Gold kaufen tut, heute für ja, 15.000 und das Goldpreis geht etwas höher in 3 Jahren, wird zum Beispiel nicht 15.000, sondern mehr, 30.000 zum Beispiel. ja, Trotzdem bekommt man immer die 4% von den 15.000. Gell? korrekt. Ja, ja, Und auch wenn es runtergeht. ja, Mhm. Például az is nagyon fontos dolog és stabil dolog, hogy a 15 000-et vesszük például, tehát ha 15 000-ért vásárolsz aranyat, akkor a 15 000-nek kapod meg 3 éven keresztül a 4%-át, akkor is, ha az arany ára följebb megy, de akkor is, ha az arany ára lejjebb megy. És ilyenre is volt már példa. Most az elkövetkezendő időben valószínűleg följebb fog menni, de soha nem lehet tudni. És amikor lejjebb megy, akkor is stabilan azt az árat, azt a 4%-ot fogod kapni, amit eredetileg is jó. Hát ez óriási, és erre mondja a GGMT igazgatója, hogy ilyen cég nincs még egy a világon, akik azt adnák a kundéknak, az aranyvásárlóknak, amit megígértek, még akkor is, ha az aranyára lejjebb megy. Oké, next Frage. Ha valaki több szerződést köt, például 3 darab 5 000 eurósat, akkor a regisztrációs díjat és a szállítási díjat is ki kell fizetni ugyanúgy, igen. Ez a regisztrációs díj, ez csak első esetben van, aranyvásárlásnál nem. Tehát ez csak az első esetben van magyarul, az első 5 000 eurós vásárlásnál, igen, ott kifizeted egyszer a regisztrációs díjat, illetve a szállítási díjat, de utána akkor, ha kötsz még egy 5 000-es és még egy 5 000-es szerződést, ott már nem kell kifizetni. Die Frage war, wenn du 3-mal 5.000 € Vertrag machst, dann brauchst du jedes Mal die Lieferkosten und die Registrationspreis zu zahlen oder nur einmal? nein, nein. Ja. Also es ist wie folgt. Ich kann ja jeden Tag Gold kaufen. Die Registrierungsgebühr muss ich nur ein einziges Mal bezahlen, wenn ich mich als Partner registriere. Ja? Ja. Und immer wenn ich Gold kaufe, ich kaufe ja jeden Tag Gold bei GGMT, kommt jeden Tag. Ja? Ich lasse mir nichts auszahlen, ich kaufe nur Gold. Und ich persönlich stelle nicht auf Versand, auf Versenden, sondern ich stelle immer auf Abholung. Warum?
A, spare ich mir das ganze Geld, B, bekomme ich dafür viel mehr Gold und C, kann ich locker die Carmen anrufen oder den Herbert, das können wir alle tun, oder eine E-Mail schreiben. Bitte hebt mein Gold auf. Ich möchte jetzt ein paar Monate sammeln und dann komme ich hin und hole das ab. Mhm. Igen, tehát úgy, ahogy mondtam, egyetlen egyszer fizet mindenki csak regisztrációs díjat és szállítási költséget. Az összes többi aranyvásárlásodnál már ezt nem kell kifizetni. Most elmondta Riko, hogy ő hogy csinálja. Ő azt mondja, hogy már évek óta minden egyes fillérjét ő nem kéri ki, hanem ő aranyat vesz. Tehát ő szinte minden nap vásárol aranyat, mégpedig úgy, hogy gyűjti, és nem kér szállítást. Mert be tudod állítani minden egyes aranyvásárlásodnál, hogy kérsz-e szállítást, vagy nem. És Rico minden nap vásárol aranyat, és nem kéri a kiszállítást. Ez azt jelenti, hogy amikor néhány havonta elmegy Bécsbe, a bécsi irodába, akkor fogja az aranyát mindig, és elviszi. Tehát ezt is lehet. Nem feltétlenül kell szállítási díjat fizetni, csak az első alkalommal. Ez is egy nagyszerű új információ. És a partnerek szemszögéből is fontos, hogy csak egyszer van regisztrációs díj. Jó, nézzük tovább. Következő kérdés. Én most a partnerek szemszögéből kérdezek, ha én vásárolok aranyat, ugyanúgy megkapom a 4%-ot, de a kérdés az, hogy ha én vásárolok a prémium részéből, megkapom a jutalékot is, az 50%-ot és majd a 4%-os prémiumot, és ugyanúgy kétszer 36 hónapon át, mintha másnak értékesíteném? Értem. Nem, hát nyilvánvalóan nem. Tehát vagy értékesítő, vagy vásárló. Hogyha te vásárolsz, akkor a te meghívódnak jár a prémium előny jutaléka, és ha te hozol egy, egy kuncsaftot, egy aranyvásárlót, aki a te linkeden keresztül vásárol, akkor annak a vásárlásnak az prémium részének az 50%-a a tiéd, mert ott te vagy a meghívó. Remélem így érthető. Jemand hat gefragt, wenn er Gold kaufen tut und 4% Ja, bekommt, ob er auch die Premium-Vorteil 50%ige Teil auch bekommen darf. nochmal bitte, das habe ich nicht verstanden. Nochmal. Erst einmal ich auch nicht. Also es sieht so aus, du kaufst Gold auf Premium-Vorteil und du möchtest Mhm. auch 50% vom Premium-Vorteil haben. Das geht aber Ja, nicht, weil der Sponsor bekommt das, oder? richtig, korrekt. Mhm. Igen, úgy van, tehát ahogy mondtuk. Das ist ja Következő. ein Provisionsplan, das ist ja klar. Ja, das geht natürlich nicht. Tehát ez egy ilyen továbbajánlási rendszer, és mindig az ajánló kapja meg a jutalékot az aranyvásárlások után. Dafür kriegt ja der Kunde jeden Monat die 4%. Ja, És a kunde, tehát a kuncsaf, pedig az aranyvásárló kapja a 4%-ot minden hónapban. GGMT hat es so aufgebaut, es ist eine Win-Win-Win-Situation, ja, mit der Partnerschaft mit Goldcrest. Punkt eins: Goldcrest braucht GGMT, Fakt. Punkt zwei: GGMT verdient daran Geld. Einen Großteil an dem Geld bekommt der Kunde und zwar jeden Monat und einmal der Vermittler. Mehr ist es ja nicht, ja. Und ich sage mal so, der Kunde ist hier extrem bevorteilt. Der Partner bekommt zwar auch jeden Monat von dem progressiven Goldkauf, sprich Never-Ending Gold Story, wird ja jeden Monat nachgekauft, die Passivprovision, das ist kein Problem. Aber der Kunde ist immer im Vorteil und das ist uns wichtig. Tehát ez egy win-win helyzet, ugyanúgy jó mindenkinek, mint ahogy a GGMT-nek, vagy a Goldcrest-nek, ugye, aki az aranyat bányásza, mindenkinek jó. És miért? Azért, mert
A Goldcrestnek szüksége van a GGMT-re, mint továbbeladó itt Európában. A GGMT-nek szüksége van a Goldcrest bányára, hiszen a bányából származik az arany, amit a GGMT ugye el tud adni. És az aranyvásárlók kapják a legnagyobb részt, ezt a havi 4%-ot, viszont a továbbajánlók is, mint ti, és kaptok, igaz, hogy ti csak egyszer kaptok egy nagyobb összeget az egyszeri vásárlásból, de igazából azért picikéket mindig kaptok újra és újra és újra az újabb aranyvásárlásokból is. Szóval ez egy ilyen teljes kör, ahol mindenki jól jár. Dankeschön. Következő kérdés. Ha történik egy változás a feltételekben, akkor a már változás előtt megkötött szerződéseket is érinti az? Megkérdezzük. Rico, wenn irgendwelche Veränderungen kommen werden, dann werden die neue Verträge und natürlich aber auch die alte Verträge geändert oder die alten Nein, Verträge bleiben so wie die. die alten Verträge bleiben bestehen. Das ist Fakt. Mhm. Igen, tehát ez egy jó kérdés, ugyanis ez történhet bármikor, hogy változtatni kell, de azt mondja a Rikó, hogy a szerződések, amik meg vannak kötve, azok úgy maradnak, azok nem lesznek változtatva, csak ha változás van, akkor az új szerződésekre fog vonatkozni a változás, ha lesz egyáltalán változás. Oké. Nézem közben. Következő kérdés. Ha valaki köt 3 darab 5000-es szerződést, és egy év múlva megszünteti az egyik 5000-es szerződést, mert szüksége van a pénzre, akkor annak elveszíti a prémium részét? Igen, tehát a 3 éves szerződés az azért 3 éves szerződés, mert olyan embereknek kell ajánlani, akik hosszú távon szeretnének az arannyal befektetni, mert 3 év előtt a prémium rész elveszik, de megkérdezem. Also die Frage war, wenn jemand 3 mal 5000 Euro Vertrag startet und nach einem Jahr einen Vertrag kündigt, dann Mhm. verliert er den Premium-Teil. Ja? Ja, korrekt. Igen, tehát akkor a prémium rész az elveszik. Ezért érdemes ugye több szerződést kötni, mondjuk ha 15 000 vagy 20 000 euród van, vagy a partnerednek, kundédnak, akkor inkább 5000-es szerződéseket ajánlatos kötni, mert akkor, ha egyet fel is kell mondanod, még a másik 3 megy tovább. Oké, következő kérdés. Folytatódik a top 100 kiírás? Jó kérdés. Weißt du etwas von diesem Top 100 Liste, ob das jetzt weitergeht oder beendet worden ist? Soweit ich weiß, ist es beendet worden, aber ich telefoniere morgen nochmal mit Herbert. Herbert war heute krank, dem geht's heute gar nicht gut. Da war nur kurz in der Firma, hat schnell, wie gesagt, die Abrechnung gemacht und morgen telefonieren wir nochmal in Ruhe. Nem tudja ő sem. Egyelőre úgy van, hogy leállítódott, tehát a vége, de elképzelhető, holnap fog telefonálni Elbertel és a céggel. Elképzelhető, hogy lesz újabb, vagy folytatódik, ezt holnap megtudjuk. Jó kérdés. Nächste Frage. Rico melyik módozattal szokott aranyat vásárolni? Wie tust du Gold kaufen, Rico? 4%, immer 4%. Ich mache immer Premium 4%, immer. Mindig és mindig és mindig 4%-os prémiumos aranyat vásárol. Köszönjük. Következő kérdés. A 4% árengedményből is jár ugye a passzív jutalék, a 12,5% első vonalból. A 4% árengedményből is. Nem, tehát a 4% árengedményt azt a kundéd kapja meg, ugye? A kuncsaftot kapja meg, és a kuncsaftod a 4%-ot úgy kapja meg, ahogy a képen is van, 2/3 pénzben, 1/3 aranyban.
Na most ez az egyharmad aranyvásárlás, ez egy új prémium szerződés, és abból, igen, abból kapsz te is, mint továbbajánló újra 50%-ot. Tehát minden prémium szerződés prémium részének az 50%-át mindig a továbbajánló megkapja. De egyébként mindig talán úgy egyszerűbb, hogy a prémium előny résznek az 50%-át kapja meg a továbbajánló. Ha csak egyszer és tovább ajánlod a rendszert, akkor is azt fogod tapasztalni, hogy az első aranyvásárlásból, ami rajtad keresztül történt, megkapod a jutalékodat, és mivel ennek az aranyvásárlásnak van havi újabb aranyvásárlása minden hónapban, ezért minden hónapban fogsz jutalékot kapni, pedig csak egyszer ajánlottad tovább, és csak egyetlen egy embernek. Akkor is minden hónapban fogsz jutalékot kapni. Következő kérdés, ha neked van valaki, aki hoz neked ügyfeleket, akkor azt te motiváld, nem a cégnek kell motiválni. Na, ez például tökéletesen van leírva, ez így van. Ha így volt a kérdés, akkor ez így van. Tehát ha neked van valakid, aki nem akar regisztrálni, de hogy hoz ügyfeleket, azzal te számolj el úgy, ahogy akarsz, a cégnek ahhoz semmi köze. Igen, köszönöm. Okay, es waren ein paar Fehler drin. Ich habe nicht verstanden. Ich Okay, werde das nochmal schreiben. Okay, ich denke, wir sind durch. Keine anderen Fragen. Magst du etwas vielleicht sagen? ich sag mal so, zurzeit geht gerade richtig die Post ab. Wir merken das, weil das 4%-Programm ist echt enorm. Das knallt gerade europaweit komplett durch. Weil man darf ein was, muss man sich wirklich mal vor Augen halten. Ja, egal wo, ob Bank, egal welches Finanzprodukt, völlig egal. Hier haben wir es mit Gold, das ist eigentlich völlig unnormal. 4% im Monat. Ja, und das Gold wird immer mehr und der Kunde kann monatlich Gelder auszahlen. Das ist eigentlich unvorstellbar und das wird uns allen immer mehr bewusst. Das ist eigentlich unklar, was wir hier für eine Waffe in der Hand haben. Für den Kunden und für uns. Mhm. Kérdeztem, hogy akar-e valamit mondani. Igen, azt mondja, itt valami rendkívüli dolog van a kezetekben, mert azt mondja, hogy igazából az egész piacon nincs ilyen termék, ráadásul nem arany. Itt nálunk meg egy különleges termék van, és ráadásul arany. Tehát semmi más nincs a piacon, ahol 4%-ot és havonta tudna egy ügyfél biztonságosan kapni, keresni. Szóval azt mondja, hogy egy rendkívüli ja, fegyver van a kezetekben, amit abszolút teljes válszélességgel tudtok ajánlani mindenkinek. És azt is mondta, hogy most, hogy az arany ár így az robbanás előtt van, ő is érzi a csapatában, hogy óriási a kereslet az aranyra, rendkívül sok ember érdeklődik, tehát nagyon-nagyon szépen működik ez a rendszer, ez a 4%-os rendszer. Még van egy kérdés. A szerződés kötéskor le tudjuk fektetni az egyéni kéréseket? Például, ha felbontom a szerződést bizonyos esetekben? Hát megkérdezzük. Rico, kann man bei einer Vertragsabschluss, zum Beispiel bei Dreijahresvertrag, auch einzelne Fragen oder einzelne Wünsche äußern und abschließen? Nein, es sind nur die Verträge drin, die Produkte, die wir haben. Die sind drin und nur die funktionieren. Außer es kommt jetzt jemand mit einem ganz großen Volumen, wo man sagt, okay, dort kann man mit Helmut reden. Azt mondja, hogy normális esetekben nem, tehát ha bárki szerződést köt, akkor mindenkire ugyanaz vonatkozik, felbontásnál is. Egyes esetekben, ha valakinek tényleg valami nagyon-nagyon váratlan helyzet jön a családban, akkor lehet kérni a céget, hogy esetleg segítsenek, illetve nagy összegű befektetőknél van az, hogy lehet
az igazgató úrral beszélni, és különleges kéréseket kérdezni. De az csak nagyobb befektetőknél. Jó? Egyébként minden egyes aranyvásárlásra és mindenkire ugyanaz vonatkozik normál esetekben, mint bárki másra. Jó? Minden kérdést felolvastam idáig, remélem. Még van. Az új szabály a meglévő szerződésekre is vonatkozik, például tőke visszafizetési garancia? Haben wir jetzt neue, irgendetwas hat sich geändert, weil wir haben gesagt, hat sich nichts geändert, oder? Nein, gar nichts. Hat sich nichts geändert. Nein. Okay. Tehát nincs új szabály, nem változott semmi, úgyhogy a régi és az új szerződésekre is még mindig ugyanaz vonatkozott, ami eddig volt, tehát végül is nincs semmilyen új szabály, és nem változott semmi. Következő kérdés, szeretnénk, ha lenne papír alapú prezentáció. GGMT, határidő, napló, jegyzetfüzet, tollak, ilyesmi. Igen, ezt már én is átadtam Helmutnak, és mondta, hogy majd lesz, de hogy mikor, arra nem kaptam választ, úgyhogy megkérdezzük. Hier in Ungarn würden sehr gerne viele Leute auch in Papierform arbeiten. Könnte man vielleicht ein Heft, GGMT-Heft oder sowas machen? Also nicht nur online, sondern auch offline. Äh, Kann ich mit Helmut reden, aber viel Hoffnung mache ich da nicht. Aber ich kann ihn fragen. Mhm. Also Präsentation auf Papier und Ja, vielleicht Kugelschreiber und solche Kleinigkeiten zum Schenken. kann ich mit ihm reden. Kann ich mit ihm reden, okay? Igen, ezt ő is megkérdezi, ezek jó ötletek, mert ezzel tudjátok a céget képviselni, amikor dolgoztok, abszolút. Következő kérdés, ami mondjuk most 08 hóban kötődött, az ugyanaz tartozik rá, mint ezelőtt 2 évvel, vagy 1 évvel, vagy jövőre. Igen, tehát nincs semmilyen változás. Következő kérdés, mikor lesz GGMT Akadémia magyarul? Weißt du etwas davon, Rico, wann GGMT Akademie in ungarischer Sprache geben wird? Nein, da weiß ich nichts davon, aber das können wir gemeinsam, wenn ihr das wollt, organisieren. Ezt nem tudja, de ha akarjuk és szükségesnek tartjátok, akkor ezt meg tudjuk csinálni. Akár mi magunk is, tehát ezt akkor hamar össze lehet hozni magyar nyelven. Gondolom arra gondolsz, nem erre, amit most ilyen beszédre, hanem ugye írásos formában. Egyébként valóban most még a honlap néhány nyelven van, és dolgoznak rajta. Ugye megkérdezzük, mikor lesz angol és a többi. Weißt du etwas, wann unsere Homepage dann in verschiedene Sprachen erreichbar wird? Nein, aber da können wir auch, wenn du das möchtest, ich kann dann Helmut nochmal schreiben, eine Dreierkonferenz mit Helmut machen, kann man alles organisieren, mit Sicherheit. Und wenn Ungarn jetzt größer wird, können wir das mit Sicherheit, also ich sage das jetzt einfach mal so auf Ungarisch machen. Aber wie gesagt, müssen wir mit Herbert oder Helmut reden. Mhm. Még ő sem tudja, de például mivel Magyarországon most igen gyorsan fogunk növekedni, köszönet nektek, ezért a magyar honlap már nem sokára el fog készülni, fog beszélni az igazgató úrral. Orosz tagokat lehet-e beléptetni? Kann man aus Russland Leute oder Kunden bringen? Wird mit der Auslieferung, denke ich, schwer. Aber vielleicht kann man dort was machen mit Kaufen und Auszahlen. Wie gesagt, kann man auch mit Helmut lernen. Russland, soweit ich weiß, ist momentan schwierig. Mhm. Úgy tudja, hogy Oroszországba nehéz a kiszállítás, mert Oroszország, ha hiszitek, hanem az egyike azoknak az országoknak, Kína is és India, akik saját arany árakkal dolgoznak magyarul. Oroszországban drágább az arany, mint Európában, és nem biztos, hogy beengedik az aranyat, tehát nem biztos, hogy lehet szállítani, de megkérdezi ezt is.
Wir sollten uns vielleicht die nächsten 2, 3 Monate erstmal wirklich auf den europäischen Markt konzentrieren. Danach ist, denke ich mal, viel machbar. Azt javasolja Riko, hogy most egyelőre koncentráljuk magunkat itt az európai, helyi környező országokra, és néhány hónap múlva kialakul majd sok minden, és akkor addigra már egészen biztosan tudni fogja, hogy például Oroszországban hogyan lehet kiszállítani az aranyat. Oké, dankeschön. Esetleg Angliába lehet üzletet kötni angolokkal? Rico, was hältst du von England? Kann man vom England oder nach England liefern? Das ist jetzt die Sache mit dem Brexit, kann ich morgen auch gerne, habe ich mir jetzt aufgeschrieben, mit Herbert diskutieren. Mit Ezt is Sicherheit. felírta, England ist nicht, ja, dürfte nicht kompliziert. Aber wie gesagt, lass uns das gemeinsam mit Herbert besprechen. ezt nem tudja pontosan, inkább megkérdezi az igazgató urat, mert ugye Angliában volt ez a Brexit, és most Rico erre most nem tud válaszolni, de meg fogja kérdezni. Igazából Anglia azt mondja, nem, valószínű, hogy nem probléma. Valószínű, az megy. Was ist mit dem K-Programm? Kannst du davon etwas sagen vielleicht? Ja, ja. Da mache ich jetzt ein System fertig, lege das dem Herbert vor, lasse das abgleichen vom Umsatz her. Das kommt direkt von mir. Und dann kann das losgehen. Das werden wir jetzt in den nächsten 3 bis 4 Wochen perfekt haben und dann gebe ich das euch. Und ein was ist nicht zu verwechseln. Es ist nur rein für mein Team. Punkt. Mm. Das muss ich gleich von vornherein sagen. Oké, szuper. Megkérdeztem tőle, hogy hogy áll az autóprogram, és azt mondja, hogy figyeltek ide, az autóprogram nagyon jól áll, abszolút munka alatt van. Rico dolgozza ki ezt a programot, és csak is a saját csapatának. Weißt du auch noch nicht, was man dazu machen soll, was man dazu erreichen soll? Es ist jetzt in der Prüfung. Ich habe da, wie gesagt, spezielle Freunde im Autobereich. Und wir machen jetzt eine Umsatztabelle und das fängt mit kleinen Autos an bis ganz hoch zu Mercedes. Ja? Uh-huh. És még annyit elárult, azt kérdeztem, hogy tudod-e már, hogy mit kell érte tenni, és azt annyit most már tud mondani, hogy egy táblázaton dolgoznak, a Rikónak vannak speciális autókereskedéssel, kölcsönzéssel foglalkozó barátai, és lesznek egészen kicsi autók, egészen kicsi teljesítménnyel megkapható kicsi autók, de lesznek nagyobb autók, nagyobb teljesítményű, vagy nagyobb forgalmat elérő partnerek részére is. Szóval így akkor mindenki meg tudja a saját autóját választani, hogy mit szeretne, és lehet kicsivel kezdeni, aztán lecserélni majd később egy nagyobbra. Okay, das klingt super, fantastisch. Dankeschön. Gerne. Van-e még kérdésetek? Bármi legyen is az. Eine Herr hat hier gesagt, er will ein großes Auto, weil er in kleiner nicht reinpasst. Das kann passieren. Für großes Auto braucht man großen Umsatz. Ja, az egyik kedves tagunk írja, hogy ő nagy autót szeretne, mert nem fér el a kicsiben, úgyhogy hát igen. Nyilvánvalóan, akkor aki nagy autót szeretne, az nagy autót fog választani magának. De nem lesz nehéz, szóval nem lesz nehéz a feltételeket teljesíteni. Jó, hát ezek nagyon jó hírek, tehát tényleg óriási szerencsénk van, szerencsétek van, mindenki nagyon jó helyen van, és Tarikónál abszolút a maximális legjobb helyen vagytok, vagyunk, úgyhogy nagyon örülünk neki, mert tényleg, ahogy mondtam, Rikó az a legelismertebb, legnagyobb hálózatépítő Svájcban, sőt, szinte európai szinten most már.